Az Egyesület elnökeként az Egyesület fő célkitűzéseinek a megvalósítása természetesen a legfőbb munkám vagy tevékenységem. A legfontosabb még ma is az, hogy a tájékoztatás, az ismertsége ennek a Tourette-szindrómának széles körben megvalósulhasson. Ugyanis 15 évvel ezelőtt, amikor elkezdtem ezzel a témával foglalkozni, azt tapasztaltam, hogy nagyon kevéssé ismert a társadalomban, hogy miről is szól a Tourette-szindróma, milyen tünetekkel élnek ezek az érintett emberek, és sajnos elsősorban az akaratlan káromkodásra hajazott ennek az ismertsége, tehát azt gondolták az emberek túlnyomó részt, elsősorban a média hatásainak köszönhetően, hogy a Tourette-szindróma